a rohadt életbe. Filmünk szereplői csúnya alakok, a műsorban kitalált szavak hangzanak el, megtekintését ajánljuk. Kockázatok és mellékhatások tekintetében olvass el, beteg, te rohadj meg, csinálj, amit akarsz. Gyere a rotta, forduljon a korsó, gyújtsátok meg a gyertyát. Rakjatok a tűzre, készüljetek táncra, ti... Leányom, házasságot Godfrey a grófhal nem jöhet létre, mert avatvalói tolvajkodának. Véret ne forjon, hercegi felség, magam járok utána, és ha tolvaj lakozik váromban, helyben négyelem föl a zsivány. Egy hol sem újjon, míg a kincset előkeríted, vagy vérvel mosom le a gyalázatot. Dögvész vigyed szúkos házadat. Napvilág, éjszaka, napvilág, éjszaka, napvilág, éjszaka, napvilág, éjszaka. Monsieur Jacques Foss, nagyon kérem, kezd idegesítővé válni. Biztos, hogy a barátja nem akar ideülni az asztalhoz. Az efféle porfajzat nem telephethet közénk. Örül, ha belakmározhatja a maradékunkat. Nekem elment az étvágyam. Mindennek ma határa. Hány ingerem van tőlük? Hallottad, amit én hallottam? Nem hallottam semmit. Jogállamban élünk a kurva életbe. Mi az a kurva? Megrögzött hazudozó! Egyedjen el meg a rohadt náci! Hitvány parasztja! Nem vagyok én kancater ühes kupec! Patragnoztak vies in ciris, sanctificetur nomentum, advenet reguntum, fiatum nuntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum. Beatrice, ezek most meg imádkoznak a szalomban! Még egy kicsit tolerás, beteg emberek! Menjegy el a vizet! Készül a babám, oda megyek hozzá, csókkal vár majd el. Én ezt nem bírom tovább, nem bírom, nem bírom, nem bírom. Készed rabonát? Ez egy álló hitszegő, az igazi neve Jacques Foss. Hát tényleg, én mindig azt hittem, hogy Jacquard. Milyen Foss? Jacques Foss! Te pedig egy söpredék vagy, egy hitvány gané! Gróf úr! Mi dolgod fényes nappal váramban, Ezébius? Varázsgömbben elsötétült. Lombikiai fortyognak és istereknek félnek. Jó, hagyd most! Majd üzelek érted, ha szükségem lesz rád. Hát, hallod, nem vagy túl gusztusos, hogy mindig megeszed a celofánt is. Mondja csak, Zsinett, hogy van maguknál, csöveseknél? Vályog téglával építkeznek? Dehogy is, rászarunk a vakolókanára, abból lesz a habarcs. Na hát... A lovag a leghősiesebb az egész seregben. Azt mondják, szétvette egymaga az angolokat. De valam, örömömre szolgál, drága Fulbert, hogy a fiam Friedrich a maga bájos keresztlányával. Ördögbe a szerelemmel! Partire szolgálép, hadd legyen bővizeletem! Ne, csak azt ne! Szívmarja beleimet, egy kupac szar lesz belőlem! Itt! Mit akar a nőstény? Csönd, paraszt! Mondd, asszony! Elnézést a zavarásért, de a fiam Erdi nem tanul, mert mindig csak a tévét nézi. Mondom is neki gyakran, ha nem hagyod abba, hívom a rendőröket, majd ők elvisznek. Tehát kérem, ijesztenek rá egy kicsit. Jöjjenek! Tanulj és okosodj, kis ember! Semmi kétség, ez te vagy. Mit merész az asszonyállat? Kiharapom a nyelved! Pardon? Nyughass, bitang! Az én földemen nem kínozzuk a nőket. Csak élve elégetjük. Úgy meg vagyok hatodva, hogy nem tudok mit mondani. Tudod, én hazudtam neked. Esküszöm, ezek után már semmit se ér az életem. El kell feledned. Perorus. Et perra. Nem. Et per solim victus. Dutzeres!